Tudjuk be annak, hogy a lábára szólalt, az te lenned. Look into my eyes! And tell me about a kurva más! Amióta barátnőm elhagyott, meg akarok halni. Teljesen egyedül érzem magam. Kissing homies. Kind of a nice of Ilyen maximális Azt a kurva, de jövök! Ott beszélkodtak, azt látom! Csaba! Jövök én is, vigyázz! Szegény csavajat kell legrosszabbul meg! Hát helyes, a hülyék vagytok amúgy annyira jó. Ezt már kezdem megszokni egyébként. Kristóf, én hozzád értem? Persze, Barnabás, basz meg milyen éven jössz? sziasztok! Hát ezt nem hiszem el. Jaj, mindenki tettül lassú. Diszkonnektált a kontroller. Vagy? Nem tett. Csaba? Ez barna, ez egy szendvics. Csaba, you rat. És az élet egyből szép! Kurva. Nagyon jössz. Miért jössz? Júj! Hey. Na. Hogy kitö... Hát nem úgy. Csaba. Hát barna ügyesek volt. Alkalmatlanok vagyunk. You rat. 145-tel. Én csak 120-szal megyek. És az a helyzet, hogy most kell megforduljak, szóval belém fogsz jönni. Az fel! Úgy!